Sziasztok! Ma megmutatom nektek, hogyan rajzoljatok focilabdát. Kezdjük is egy kör megrajzolásával. Majd ebbe a körbe rajzolunk egy szabályos ötszöget. Ezt úgy kezdjük, mintha egy háromszöget rajzolnánk. Viszont a háromszögünk végeiből egy-egy ferdevonalat húzunk befelé. Így. És majd ezeket összekötjük egy egyenes vonallal. Ezután vesszük az ötszögünk egyik oldalát, és képzeletben elcsúsztatjuk a körvonalunk felé. És ugyanúgy meghúzzuk ezt a vonalat, ugyanilyen irányú legyen, és ugyanilyen hosszú. És ezt megismételjük az ötszögünk mindegyik oldalával. Rendben, ha ezzel megvagyunk, akkor az ötszög csúcsaiból húzunk egy egyenes vonalat. Ha ez is megvan, akkor ezeket a vonalakat pedig összekötjük egyszerűen. Majd az így kapott ötszögekből ferdevonalakat húzunk. Kész is vagyunk. Már csak ki kell színezni. Elsőre ezt a középső, első ötszögünket fogjuk kiszínezni feketével. Ha ez megvan, akkor az ötszögünk csúcsaiból indított vonalat követve ezt a formát, ezt és ezt fogjuk kiszínezni még feketével. Ha szeretnétek úgy ábrázolni a labdát, mintha mozgásban lenne, azt ilyen vonalakkal tudjátok megtenni. És akkor olyan, mintha pattanna. Remélem tetszett, és legközelebb is velem tartotok. Iratkozzatok fel, és lájkoljátok a videót, ha tetszett. Ne felejtsetek el gyakorolni. Sziasztok!